kedves Vivien és Sebastian, nektek van egy közös nyelvetek, az angol, de van egy olyan nyelv, ami sokkal többet jelent ennél az angol nyelvnél, egy olyan nyelv, amiből egészen biztos, hogy akár már holnap, holnap után fél szavakból is érteni fogjátok egymást. Ez pedig annak a szeretetnek a nyelve, amelyre most Isten pecsétet helyez. Az odaadásnak, az elfogadásnak, az irgalmasságnak, a türelemnek a nyelve ez. És mindegy, hogy angolul, vagy németül, vagy éppen magyarul, vagy bármilyen más nyelven, a lényeg mindenképpen ugyanaz. Ehhez a nyelvhez, a szeretetnek, ehhez a nyelvéhez nem kell tolmács, nem kell szótár, még csak internetes fordítót sem kell alkalmazni. Ezt a nyelvet kivétel nélkül mindenki megérti. Gyönyörű nap eseményei alkalmat adnak nekünk arra, hogy egy picit visszatekintsünk a múltba. Emlékeztek még az első találkozás pillanatára? Az első randevú izgalmára? Majdnem napra pontosan 5 év telt el azóta, hogy sorsotok örökre összefonódott. Az elmúlt 5 évben volt számtalan gyönyörű pillanat, amit közösen átélhettetek. Idézzétek csak fel a tájföldi nyaralás legszebb emlékképeit, a lánykérés pillanatait. És Vivien, tudom azt is, hogy hosszú kilométereken keresztül könnyeztél a vonaton, amikor Sebastiant ott kellett hagynod a távolban. Bár tudom, hogy ezek nem könnyű emlékképek, mégis gondoljatok arra, hogy az elválás és a távollét fájdalma erősítette meg a mai nap döntését, hogy nem szeretnétek elválni soha többé. Nagyon hamar kiderült, hogy komoly az ügy, ők pedig szerelmesek lettek egymásba. És ez a legjobb fajta szerelem lett. Kölcsönös, odaadó és feltétel nélküli. Egymásnak lettek számba, ezt bárki láthatta, aki csak rájuk nézett. Boldog voltam, mert igazán boldognak láttam őket. És ez a hatás teszi igazán csodálatossá az ő szerelmüket, hogy az ember egyszerűen visszanyeri tőlük az igaz szerelembe vetett hitét, mert már attól boldog, hogy őket annak látja. Kijelented-e keresztes Vivien Kata, hogy az itt jelenlévő Diczel Sebastian Antallal házasságot kötsz? Igen. Kijelented-e Diczel Sebastian Antal, hogy az itt jelenlévő keresztes Vivien Katával házasságot kötsz? Igen. Ezen egybehangzó kijelentéseitek alapján megállapítom a következőket. Diczel keresztes Vivien Kata és Diczel Sebastian Antal Magyarország polgári törvénykönyvéről szóló törvénye értelmében házastársak. Vivien. Vivien. In the presence of God. In the presence of God. I take you for my lawful wife. For my lawful wife. Sebastian. Sebastian. In the presence of God. In the presence of God. I take you. My lawful husband. My lawful husband. Sebastian. Take this ring. As a sign of my love and fidelity. As a sign of my love and fidelity. In the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. In the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Most arra kérlek titeket,
hogy a nemrégiben elhangzó fogadalmatokat erősítsétek meg az első hitvesi csókkal. Nagyon vártuk már ezt a napot, és ahogy közeledett, egyre inkább tudatosult bennünk, hogy Vivike férjhez fog menni. Örülök neki, hogy ilyen remek társat talált, mint Sebastian. Sebastian az első pillanatoktól kezdve jól beilleszkedett a családunkba. Voltak először kezdeti kommunikációs problémák, de a pohár alján mindig megtaláltuk Sebastiannal. Familie, liebe Freunde und liebe Hochzeitsgäste. Wir freuen uns wirklich sehr, dass ihr alle so viel Zeit gefunden habt. Besonders die Menschen, die von weit her gekommen sind. Wie zum Beispiel aus Chile, Deutschland oder Schweden oder Australien, um mit uns unsere Hochzeit zu feiern. Meine wundervolle Frau, jetzt darf ich sie ja nennen, und ich sind ganz besonders von der großartigen Feier, die für uns arrangiert wurde, beeindruckt. Sebastian, vor 2 Jahren bin ich hier hingekommen und du hast mir Ungarn gezeigt, du hast mir versucht, die Tradition und den Palinka beizubringen. Du hast mir deine Familie, den ungarischen Teil deiner Familie vorgestellt, du hast mir deine Freunde und Verwandte vorgestellt und es hat einfach dazu geführt, dass ich mich hier so fühle, als wäre es meine zweite Heimat geworden und ja, ich fühle mich einfach nur sauwohl, bin unglaublich dankbar und in diesem Sinne ein Hoch auf dich, ein Hoch auf Vivien. Ich wünsche euch wirklich alles, alles erdenklich Gute und nur das Beste für die Zukunft. I really need you to trust me now. Come a little closer, don't back down. Giving you the most of my love. I'm making you my only one. Hear me out. Life's a roller coaster, but this is my vow. I'm making you my only one, my only one. And there's a look inside your eye when I say let's get away. A look just like you're ready to run. So pack your things and come with me and let's drive off into the sun. Oh. This is my love, I'm making you my only one, my
Sebastian, vigyázz a feleségedre. Vigyázz erre a csodálatos és fiatal barátnőnkre, Vivire, aki amellett, hogy meghökkentően szép alapból, ebben a mennyasszonyi díszben meg pláne, és okos is, a világ egyik legnagyszerűbb embere. You feel me, you makes me feel like a home, really. I love you guys. I know when I see you next to Vivian, I know you're happy. And that's the more important things in the life, to be happy. Sok boldogságot! I think it ever could last. Never thought that I would find someone, someone who could be the one. But this time on the beat of my heart, in the way my hands are shaking, something feels right in the air tonight. It's making me high in the back of my mind, 'cause I know the words are coming on the tip of my tongue, on the beat of my heart. Azt kívánom, hogy ez az álomszép esküvő ne a legboldogabb napotok legyen. Nem azért kívánom ezt, mert ez a nap nem az, amit még évtizedek múlva ráncosan és öregen is emlegetni fogunk, hanem azért, mert én ennél a csodálatos és boldog napnál csak még csodálatosabb és boldogabb napokat kívánok nektek.